Nagy szeretettel üdvözöl mindenkit, a Kettős Kereszt Ketten Főzünk. A mai videónkban egy nagyon gazdag és tartalmas húslevest fogunk készíteni, pulykanyagból. Tartsatok most is velünk! Az egész úgy kezdődött, hogy a hétvégén kimentünk a piacra. Ahogy nézelődtünk, egy hentesnél megláttuk ezeket az óriási pulykanyakakat. Más terveztünk ebédre, de olyan szépek voltak, hogy nem bírtuk otthagyni őket. 2 darabot vettünk, de megkértük a hentest, hogy csapja már őket ketté, mert különben nem is fértek volna bele a fazékba, akkorák voltak. Ekkor már tudtuk, hogy nem is fog kelleni második fogás. Bő 4 órát fövögettek a nyakak csak úgy magukban, nagyon kis lángon, amikor először leszedegettük az időközben keletkezett habot. Ezután visszakerült rá a fedő. A második ellenőrzéskor már jóval kevesebb hab keletkezett, de ettől is megszabadultunk. Ezek után még egy pár percet vártunk, és csak ezután kezdtük el a fűszerezést. Először csak ezt a 2,5 teáskanál sót tettük bele, hiszen később lehet még utolsózni, ha kell, aztán pedig beleszórtunk némi egész fekete borsot. Az ezt követő 1 órában nem is igényelt további gondoskodást a nyak. Szép csöndesen, nagyon piculka lángon fövögetett magában. Közben mi elővettük és megtisztítottuk a piacon vásárolt zöldségeket, 3 sárgarépát, egy fehérrépát, egy zellergumolt és egy fejkaralábét, valamint egy vöröshagymát és egy paprikát. Mivel jó nagyok a nyakak, ezért úgy döntöttünk, hogy a zöldségeket sem daraboljuk fel nagyon apróra. A sárgarépákat, a fehérrépát, a karalábét és az zellergumót feldaraboltuk, a paprikával és a hagymával viszont még ennyit se kellett csinálni, azt egész egyszerűen csak megmostuk, és így egészben fognak majd belekerülni a levesbe. Közben egyszer már megkóstoltuk a levest, akkor tettünk is bele egy teáskanálnyi sót. Ennél a kóstolásnál már tökéletesnek éreztem a fűszerezést, úgy, hogy elkezdtük beletenni a zöldségeket, mint látható, a zellert közben fele akkora méretűre vágtuk, mint amekkora az előbb látható volt. És nem sokára bele fogjuk tenni a zeller zöldjét, és egy csokor petrezselyemlevelet, még körülbelül 1 óra kell neki. Egy kiló 20 dek a pulykanyak és rengeteg zöldség, azért van itt tartalom. Itt látható tehát az említett zeller zöldje és a petrezselyem, alaposan megmosva. És nem kell megijedni, nem feledkeztünk meg a fokhagymáról sem, csak hogy mi azt nem a vöröshagymával együtt, hanem a petrezselyemmel és a zellerrel együtt szoktuk beletenni, mert mi úgy szeretjük, ha a fokhagyma szépen egyben marad. Az íze szépen belefő a levesbe, viszont nem fog nyom nélkül eltűnni ez a 3 gerezd. A krumpli jóval gyorsabban megpuhul, mint az összes többi dolog, ami benne van, azért ilyen későn került csak bele. Eltelt bő 3 óra, ellenőriztük a levest, minden finom vaj puha benne,
A nyaknál fontos szempont, hogy szinte leessen a csontokról, úgy, hogy el is zárhatjuk a gázt. 3 órán át nagyon csöndesen fölvögetett, nagyon kicsike lángon. Kiszedtünk minden összetevőt, a zöldségeket is, és a nyakakat is, hogy a levest aztán szépen át tudjuk majd szűrni. Olyan finom illatok terjengtek már a konyhában, hogy nagyon nehezen tudtunk uralkodni magunkon. Itt láthatók tehát, amik kikerültek, a zöldségek és ezek a gyönyörű szép, rongypuhára főtt nyakak. Ott látható a fokhagymagerez is, amiről beszéltem. Itt pedig a jobb oldalon Judit finomházi tésztája látható, a bal oldal pedig a piacon vettük kézműves tészta, ha esetleg a miénk nem lenne elég. Azt pedig mondanom sem kell, hogy az átszűrt levesből néhány decit el fogunk majd rakni a fagyasztóba a későbbiekben alaplének. Az én tányéromba így egyben került bele, mert én imádom leszapogatni a csontokról. Ezek után nekem már nem is kellett második. Szívből ajánljuk, hogy próbáljátok itt is, és ne felejtsétek, ketten főzni jó. Sziasztok!